Itt vagyok a part 7-tel, bocsi. Rosszul mondtam, úgyhogy kérlek, bocsássatok meg, majd valahogyan megcsinálom. Beírom a kommentekbe, ilyesmi. Akkor ott tartottunk, hogy megfordítom a kamerát, és elmondom az órarendem. Fel van nekem ragasztva, hogy tudjam. Na, srácok, itt van az órarendem. Hétfőn 6 órám van. Hogy nem, ezen a héten még nem lesz hétfőn órám, csak a fő lesz. Hétfőn irodalom, nyelvtan, tesi, angol, matek is. A fő, vagyis osztályfőnöki. Kedden nyelvtan, töri, matek, karmamért. Ének, technika és digi. Szerdán angol, töri, matek, természet, tesi és ének. Csütörtök. Meg pénteken 5 órám lesz, aztán kész. Irodalom, és csütörtökön irodalom, rajz, tesi és angol. Csütörtökön tesi lesz 2. Akkor péntek. Úgy mindig előbb jövök haza. Nyelvtan, hittan, matek, tesi és természet. Ennyi. Megfordítom a kamerát. Itt vagyok. Na, oké. Akkor, mivel, ahogy mondtam is, minden nap videózni fogok az előtte lévő napon. Mint hogyha például holnap este lesz egy videó, hogy hogyan pakolok be kedre, vagyis nyelvtan lesz nálam, töri, matek, ének, technika és digi. Ez a 6 féle könyv lesz nálam, meg ugye a füzetek. Úgyhogy az a baj, hogy holnap még be kell szereznünk az irodalomból még hiányzik egy dolog, de azon kívül szerintem semmi más. De srácok, mutatok valamit. Képzeljétek el, ezeket én rajzoltam mind. Nem tudom, hogy ti ismeritek. K-pop. Várjál meg. Így mutatom.